Thomas nem biztos, de reméljük a végeredmény jó lesz. Ja, okay. So. As the necessary silence has passed, we can start. Tehát a udvariassági várakozási idő az letelt, úgyhogy kezdhetjük. Oh, this is a good illustration. Let us start making a remark to this wonderful painting. Ez egy jó illusztráció, úgyhogy ehhez a csodálatos festményhez fűznék néhány megjegyzést. It was done by a Belgian artist. Egy belga művész készítette. Around 100 years when was it done? Is it stay? Does it stay there? 19. Hát nem nagyon látjuk, hogy mikor készült pontosan. It was after the life of Napóleon. De Napóleon halála után készült a festmény, röviddel. And you find this painting in the city of Brussels. És Brüsszelben található ma ez a festmény. In the Musée Wiertz. A Wiertz múzeumban. Wiertz was at that time quite a famous painter. Ő egy híres festő volt. Antoine Wiertz. Antoine Wiertz. And I once saw it in Brussels because I knew, of course, Rudolf Steiner has seen this painting. No, he has seen paintings by Wiertz in the Wiertz Museum. Megnéztem én is ezt a festményt, és tudtam, hogy Rudolf Steiner is látta nem ezt a festményt, hanem Wiertznek a festményeit ebben a múzeumban. But this painting is quite imaginative. It shows Napóleon surrounded by women mainly crying in agony and making clear to him what sorrow he has brought over the world. Ez nagyon imaginatív, vagy képszerű ez a festmény, mert Napóleont kétségbe esett nők veszik körül, és jól látszik, hogy ő mennyi fájdalmat és szomorúságot hozott a világba. And Wiertz had the intuition to show an individual who is, so to speak, absolute non-empathic. Hát volt a Wiertznek egy képessége, egy intuíciója, hogy ábrázolja azt, hogy mennyire nem volt benne empátia. He is walking through these many people without any sign of pity. Tehát ő csak végigvonult között, a tömeg között, anélkül, hogy bármilyen sajnálat vagy együttérzés jelen lett volna benne. And the painting is called in Napóleon in Hell, and you can see the flames around him. A festmény címe Napóleon a pokolban, és látjuk a lángokat alulról fölcsapni. But does he feel the flames on his own body? De vajon érzi-e ő a tüzet a saját testén? He doesn't feel it. He's just walking through this sea of sorrow. Nem érzi, csak átgyalogol ezen a fájdalomnak ezen a tengerén. With some hard expression in his face. Egy rideg
kifejezéssel az arcán. I think this is quite a masterly painting about this side of Napoleon's being. Ez egy mesteri festmény, ami Napóleon karakterének ezt az oldalát mutatja, ábrázolja. So it's good that we start with this. Jó, hogy ezzel kezdünk. And if you are ever in Brussels, you should go to the Wirtz Museum. És ha Brüsszelben járnak, akkor Yeah, Wirtz Museum. érdemes megnézni a Wirtz Múzeumot. It's really worth. And I think it is symbolically symptomatic for Brussels as well. Because this painting is in a museum which is just neighboring the institutions. Ez a kép szimbolikus és szimptomatikus is egyben, mert a múzeum a közelében van a brüsszeli intézményeknek. So please have a look at it if you have a chance. Szóval nézzük meg, ha tehetjük. Now this can lead us right into the subject, which is short. Ez oda vezet minket a témánkhoz, ami rövid. I want to start with three places that played a big part in his life. 3 helyre hívnám fel a figyelmet, ami Napóleon életében jelentőséggel bírt. First, the island of his birth. Az első a születési helye, Korzika. We leave out, or we can include, the main station, Paris. Életének fő állomását, Párizst is megemlíthetjük. We can name the island of his first exile. És az első számüzetésének a helyszínét is megemlíthetjük, Elba szigetét. That was Elba, a little island, very lovely, still worth to be visited, which has a house which was inhabited by Napoleon when he was on Elba. Ez egy nagyon kedves kis apró sziget, rajta egy házzal, abban lakott Napóleon, amikor Elbán tartózkodott. Érdemes megnézni. He was in Elba, let me add the dates, about almost a year. Legalább egy évig ott tartózkodott. After the Battle of Waterloo, A Waterloo-i csata után. that was the official end of his glorious career. Ez a dicsőséges karrierjének a vége volt. And in Elba, he was given Elba as a choice. I think next to Corsica and another place I don't know yet anymore. And he chose Elba. Elbára az ő saját döntése alapján került, egy másik hely is szóba került, de végül ő Elbát választotta. And he was very, very active there during the 9 months when he stayed. He did all sorts of reforms, streets, hospitals, all sorts of public activities. A 9 hónapos ott tartózkodás alatt nagyon aktív volt, mindenféle reformokon dolgozott, utak, kórházak, mindenféle terv megvalósításán. But he was, of course, in the whole time he was there, not happy, because he was like a fish put out of water.
and that worked on him in such a way that one day he decided to leave, to escape, and he was a prisoner, a public prisoner. Tehát nem volt ez alatt az idő alatt boldog, úgy érezte magát, mint egy partra vetett hal, nem volt az elemében, úgyhogy ezután úgy döntött, hogy megszökik innen. And the people who kept him there in prison were very surprised that one day he just left with a few people who were still with him and very loyal to him. He left for France. Tehát ő ugye egy nyilvános börtön fogja volt, és amikor eltűnt, akkor a fogvatartói meglepődtek, mert egyszer csak híre hangja se volt, néhány emberrel együtt eltűnt, akik a közvetlen környezetében nagyon hűséges hívei voltak, és visszatért Franciaországba. And this was the last period in his life, which he started with 100 days march in order to make new Eroberungen. Tehát ez az életének utolsó szakasza volt, ez a 100 nap, amikor új célokat tűzött ki maga elé. And he was triumphantly received in France when people knew Napóleon is coming back. It was a great wave of enthusiasm, almost in the whole country. A visszatérés dicsőséges volt, mindenki nagy örömet érzett, óriási ünneplés volt, amikor visszatért Franciaországba. He had such an extraordinary impression, despite all the bad luck and sorrow he had produced. He was still quite appreciated in the masses. Nagyon nagy benyomást tett mindenkire, minden keserűség és fájdalom ellenére, amit okozott, de nagyon nagy hatással volt a tömegekre. And I will just as an example give you two testimonies of people who appreciated Napóleon, and there will be more, and one is the German philosopher Georg Wilhelm Friedrich Hegel. Itt néhány embertől idézek, akik róla tettek tanulságot, akik nagyra tartották. Először vegyünk egy idézetet Hegeltől. He said, den Kaiser, I have to translate, diese Weltseele, he calls him a world soul. I have seen him in the city, and it is indeed a wonderful sentiment to see such an individual. Hegel. Tehát én láttam őt egy városban, és egy világlelket, és csodálatos volt látni, hogy milyen egy ilyen nagy individualitás. An individual concentrated on one point, sitting on a horse and ruling the whole world. És ő egy pontra koncentrált, ült egy lovon, és kormányozta a világot. That was said, this statement, in October 1806.
1806-ban volt ez az esemény. Another testimony is from Friedrich Nietzsche. Következő emlékezés róla Nietzsétől származik. What a benefice, what a Lösung, what is that? Result. No, not Lösung. Erlösung, more religious. Salvation. Yeah, something like that. You can breathe with such a human being. That was the impression. Micsoda megszabadulás élmény, fölszabadulás élmény, fellélegzés. On a number of quite known people who were all awed, impressed deeply by the role and the part this individual played in world history. Tehát, hogy milyen fontos szerepet játszott egy ilyen ember a világtörténelemben. I'm not going into all the details. There are biographies in great number. You can find it all. I concentrate on certain things that are not treated in ordinary biographies of Napóleon. Nem mennék bele a részletekbe, mert életrajzokat könyvtárnyi mennyiségben találunk, inkább néhány részletre koncentrálnék, amik az átlagos életrajzokban nem szerepelnek. But first I want to finish this sketch of the important places. Még befejezném a fontos helyszínek felsorolását. St. Helena was the last station after his escape to France. The British, of course, after Waterloo, arrested him and wanted to make sure that there is no other escape possibility. Hát ez az utolsó helyszín, ez Szent Helena szigete, mert ugye a waterlooi csatavesztés után a britek természetesen letartóztatták, és egy olyan helyre vitték, ahonnan már nem volt visszatérés. St. Helena was the last station. 7 years or 8 years. 7-8 évig volt ott, ez volt az utolsó állomás helye. In the midst of the Pacific Ocean. Ez a csendes óceán egy with a few servants. Néhány szolgálóval körülvéve. And that was his life at the end. Ez volt az életének a vége. Very unpleasant, great suffering, and the only thing he did there was write his memoirs. Nagyon kellemetlen időszak volt ez, sok szenvedéssel, és az egyetlen dolog, amit ott csinált, az önéletrajzának, a memoárjainak a megírása volt. So these were the stations of his life, of this really extraordinary life. Tehát ezek az ő rendkívül különleges életének az állomáshelyei. Now very briefly the time frame. Nézzük nagyon tömören az időkereteket. He was born in 1769. 1769-ben született. And he died on St. Helena in May 1821. És 1821-ben halt meg Szent Helena szigetén. Of course he was brought to France after his death. Halála után Franciaországba szállították. And again got a very striking funeral festivity in the Pantheon. És ott egy nagy temetési ünnepséget rendeztek, és a Pantheonban helyezték el. Now,
I want to pick out a few striking facts in his life. Néhány erőteljes pontra mutatnék rá az életéből. When in 1799 1799-ben he marched to Egypt Egyiptomba vonult for another glorious conquering. hódítás erejéig. In his pocket he carried with him a very, at that time, famous novel. A zsebében akkor egy nagyon híres regényt vitt magával. Not a strategic study, a novel. Nem egy katonai, stratégiai tanulmányt, hanem egy regényt. A very famous novel at the time of its publication. It is called, you have probably all heard of it, the novel Werther by Ez a Werther volt, ez a könyv, hát ezt Goethe. Igen. What does Napóleon do in Egypt reading Werther by Goethe? Mit kezdhetett Napóleon Egyiptomban a Werther olvasásával? And this reflects very clearly in the only meeting he had, in fact, with Goethe in this year. Ennek egy találkozáshoz van köze, ami ebben a következő évben volt, 1808-ban. In Erfurtban. There was a famous meeting that Goethe often speaks about, that others speak about, 1808. Erről a találkozóról Goethe is sokszor tett említést. Napóleon was having his breakfast and Goethe was standing in front of the table during the whole conversation. Napóleon az asztalánál reggelizett, és vele szemben állt Goethe, és így beszélgettek az egész reggeli alatt. Very formal, cautious, and Goethe was filled himself with a great appreciation of Napóleon. Nagyon fegyelmezetten zajlott a beszélgetés, és Goetheben nagyon nagyra értékelte Napóleont és ezt a beszélgetést. This never changed in Goethe's life. Ez a nézete Goethének nem változott az élete hátralévő részében sem. Even after the loss of the last big battle of Waterloo, Még a waterlooi csatavesztés után sem. Goethe kept the same attitude with Napóleon. Ugyanúgy viseltetett Napóleonnal szemben. Some of his good friends couldn't understand this. Ezt Goethe néhány barátja nem tudta megérteni. They said, now he has lost everything, he was a great emperor, but it's finished, and what are you going on to appreciate him still now? But he did. De hát mit lelkesedsz érte? Hát egy nagy császár volt, aki mindent elvesztett, most mi van mit lelkesedni? And in this meeting in Erfurt, 1808, Napóleon, during his breakfasting, asked a few questions to Goethe. Ez alatt a bizonyos reggeli alatt Napóleon feltett néhány kérdést Goethének.
It was not questions of politics, world affairs at all, but it was questions about his novel Werther. Ez nem politikáról, hatalmi kérdésekről vonatkozó kérdések voltak, hanem csak Goethének a Wertherével kapcsolatos kérdések. For example, he wanted to know in a chapter of the Werther, why did you do this in that manner? Például az egyik fejezetre rákérdezett, hogy ezt miért így csináltad, amit le van írva. Or another theme, why did you introduce this figure? Vagy miért hoztad be a képbe ezt a figurát? It was quite amazing for Goethe, who of course knew his novel very well, to have these technical, precise questions put to him by Napóleon. Ez nagy hatással volt Goethére, aki a saját művét természetesen jól ismerte, hogy hogyan tehetett föl Napóleon ilyen precíz technikai jellegű kérdéseket a regénnyel kapcsolatban. Goethe was quite amazed about these sort of technical questions from Napóleon. Lenyűgözte a Napóleon Goethét, hogy ilyen technikai jellegű kérdéseket tett föl a regényéről. Here we touch about one of the greatest riddles in the life of Napóleon connected with Goethe. És itt ráközelítünk Napóleon életének az egyik rejtélyére, ami összefügg Goethével is. It can inspire you to think about destiny. What was the destiny that connected Napóleon and Goethe in such a striking way? Ez inspirálhatja önöket arra, hogy elgondolkozzanak azon a végzeten vagy sorson, ami Napóleont és Goethét összekötötte. So this was a key point in the life both of Napóleon and of Goethe. Úgyhogy ez egy kulcs pillanat volt Napóleon életében is és Goethe életében is. You can read that in the literature. There are remarks by Goethe even at the end of his life about this meeting. Goethének is a saját írásai között vannak megjegyzések élete vége felé erről a találkozóról. And it's not uninteresting that the Egyptian motive is woven into this episode of the meeting of Goethe and Napóleon. És nem mellékes, hogy ez az egyiptomi szál beleszövődik ebbe a találkozásba Goethe és Napóleon között. And if you go ever to the wonderful little island of Elba, you will find a place in which, after the death, of course, of Napóleon, there was a kind of a memoir in architecture form, in form of what is it called? Circular. Yes, a circular architecture, like an Egyptian temple. He reconstructed someone who was close to Napóleon, was with him in Egypt, built this temple in Elba. Tehát ha Elba kedves kis szigetére elvetődünk, ott épült egy Napóleon halála után egy ilyen emlékhely, egy
kör alakú épület, valaki építette, aki nagyon közel állt Napóleonhoz, és ez az egyiptomi építészetre emlékeztet, egy onnan átvett kör alakú kis épület, templom-szerűség. Yes, quite remarkable. This shows the Egyptian motive, which might be much deeper than only the consciousness level of Napóleon. It traveled with him. Tehát ez nagyon fontos, mert ez mélyebb, mint Napóleon tudatszintje. Ez mélyebbre megy ez az egyiptomi kötődés. Now I make a little jump into destiny research, which is done in a modern way by Rudolf Steiner. Most ugrunk egy nagyot, és egy kutatáshoz lépünk a végzetre vonatkozóan, vagy a sorsra vonatkozóan, amit Rudolf Steiner végzett. We know by spiritual science that Goethe has been a reincarnation of a person from the Egyptian Jewish period, namely Mózes. Goethe. Tehát azt tudhatjuk, hogy a Goethe valakinek a reinkarnációja volt, és ez a valaki az egyiptomi időkből származik, és Mózesnek hívják. And Napóleon was seen by some close pupil of Steiner's as Aaron in Egypt. Aaron. És Rudolf Steiner néhány tanítványa pedig úgy vélte, hogy Napóleon azokban az egyiptomi időkben Áronként volt jelen. Brothers. Testvérek. With a great world historic mission. Egy világtörténelmi misszió részesei. This is just a little thing to think about what could have been the closeness of these two spirits that met in Erfurt in the year 1808. Tehát ezen gondolkodjunk el, hogy mi lehetett a jelentősége, hogy ez a két történelmi alak újra találkozott 1808-ban Erfurtban. For a deeper understanding of destiny, such little things which seem maybe insignificant, like Napóleon bringing the book of Werther to this meeting and asking very good, thoughtful questions. This is not insignificant for understanding destiny. Tehát ha a sorsról vagy a végzetről gondolkodunk, akkor ilyen jelentéktelennek tűnő dolgok, mint hogy miért hordozta magával ezt a könyvet, jelentőséget nyernek, hogy ezeket a kérdéseket tette föl aztán Goethének. És ennek van jelentősége. And now I come to a point which is very important for understanding biography. És itt egy ponthoz jutunk, ami abból a szempontból nagyon fontos, hogy egy biográfiát hogyan értsünk meg. I could tell you a lot of
details more, but you can find so many good accounts of the life of Napóleon that it's not necessary. Sok ilyen biográfiát találunk, sok részlettel, de ez most nem szükséges. But one thing can get very clear, and this is, you might know 1,000 details of the life of Napóleon. You might see all the appreciation of great spirits like Goethe, Hegel, Nietzsche, etc., etc. All good. But one thing you won't get. 1000 részletet sorolhatnánk, hogy az utána következő nagy személyiségek hogy emlékeztek, és hogy milyen nagyra tartották őt, de egy pontra próbáljunk fókuszálni. You won't get a real understanding of this life. Ezekből nem származik, ebből nem tudjuk levezetni az ő életét. With all his glorious deeds, becoming emperor, making a civil law and all things that is known in the world, but Az still dicsőséges győzelmei, amiket létrehozott, polgári törvénykönyvet és sok minden mást, But then, if you turn to some of the writings written on Saint Helena, his autobiography, there are strange tones in this autobiographies. De hogyha átugrunk most az ő Szent Helena szigetén írt emlékirataira, akkor ott néhány furcsa dolog tűnik föl. Napóleon speaks of his mission for Europe. És ott beszél az ő küldetéséről Európát illetően. In quite a different sense. Egy egészen másfajta értelemben. Like he would have liked to unite Europe peacefully. Mintha ő békésen akarta volna egyesíteni Európát. Not like pictured here. Nem úgy, ahogy ez a festmény ábrázolja, Something quite different. hanem valami egészen más módon. It came in his soul like a dream. Ez úgy állt a lelke elé, mint egy álom. Of something he never did, but he might have. Amit soha nem így csinált, de így is csinálhatott volna. He might have wanted, liked to have done. Amit szeretett volna így csinálni. And here, if you are open and not have prejudices about any kind of spiritual aspect of a human biography, you can find a great answer by Steiner at this point. És ha teljes nyitottsággal közelítünk ehhez az önéletrajzhoz, mindenféle előítélet nélkül, akkor valami nagyon fontoshoz jutunk, amire Rudolf Steiner hívta fel a figyelmünket. This is brought out the best way I know by anthroposophical author that some of you might know. He is called Karl Heyer. Erre egy másik antropozófus szerző hívta fel a figyelmet, talán ismerős a neve némelyikünknek, őt Karl Heyernek hívták. Heyer wrote a number of books about world historical affairs. Heyer írt pár könyvet a világtörténelmi témákról. One is called
the French Revolution and Napóleon. Az egyiknek ez a címe, hogy a francia forradalom és Napóleon. And after he has finished this book, he was told something that Steiner has said about Napóleon. Miután befejezte az egyik könyvét, utána szerzett tudomást arról, amit Rudolf Steiner Napóleonról mondott. What was this? Mi volt ez? It was an extraordinary revelation about something that happens very rarely in history. Ez egy nagyon különleges felfedezés volt, ami a történelemben nagyon ritkán fordul elő. Napóleon had forgotten his inner mission for Europe before his birth. Look at the facts. If you are not happy with that statement, it is there. Tehát Napóleon a születése előtt már elfelejtette, hogy mi az ő missziója, küldetése Európára vonatkozóan. And it goes on. Steiner folytatja. He wanted some unification of Europe, not with warlike means, but in a peaceful way. Something that she just didn't do, as you can see from this painting. Tehát valami egységesítést, egybeolvasztást akar, de nem a háború eszközeivel, hanem valami fajta békés módon, nem úgy, ahogy ez a festmény ábrázolja. This is something happening very rarely, that an individual before birth forgets his mission, his earthly mission, so completely that what he actually does in his life is, so to speak, a counter image, the opposite of what he had wanted to do. Very rarely. Tehát ez nagyon ritka, hogy valaki már a születés előtt elfelejti, hogy miért jött a világba, milyen feladattal, és utána pont az ellenkezőjét csinálja, mint egy ellenképét annak, amit meg kellett volna tennie. This is the beginning of understanding a life like Napóleon's. Ebből kiindulva kezdhetjük el megérteni Napóleon életét. We might be able later, or people might be able later, to see more. We have already hinted to great, deep destiny connection to a man like Goethe, to Egypt. But beyond that, we might start to decipher. Is that understandable in English? Decipher the scripture of this life. And we can say, so far, all we have known about Napóleon through all these wonderful books with wonderful illustration, this is all for the dustbin. We can't use it. Szóval, tehát hogyha ilyen perspektívából nézzük, mondjuk Goethe életét és összefüggését Egyiptommal, ez egy egészen más perspektíva, és akkor innen nézve, ha egy ilyen életrajzot kezünkbe veszünk, akkor azt leginkább azonnal dobhatjuk a kukába. And that's most of the biographical literature today.
Ez a legtöbb mai életrajzra érvényes. Because it has nothing of any spiritual point of view. Mert ezek egyikében sincs semmiféle szellemi nézőpont. And without this spiritual point of view, we come back to that later. És enélkül a nézőpont nélkül, erre majd még visszatérünk később, of a radical forgetting process before birth, we cannot understand this life. Tehát enélkül a radikális felejtési mozzanat nélkül a születés előtt nem tudjuk az életét valójában megérteni. There is another thing that Heyer quotes from Steiner. He said, and maybe that is a partial explanation of this forgetting fact. He says Napóleon was designed to come about 200 or 250 years later than he actually did. Tehát Heyer Rudolf Steiner nyomán azt állítja, hogy valószínűleg Napóleont eredetileg arra tervezték, hogy 200-250 évvel később jelenjen meg. And he would have paved the way to a social structure in Europe which would work with the understanding of threefold, social threefold. He would have prepared this when coming later, coming at the right time. Tehát, hogyha később a megfelelő időben érkezik, akkor ő kikövezte volna az utat a hármas tagozódású szociális organizmus megvalósulása előtt. Concrete preparation of threefolding instead of making war in Europe against everyone. Ahelyett, hogy Európában egy mindenki ellen indított háborúba kezdett volna. That was a perfect counter mission. Egy tökéletes ellen. And it's important to know that Steiner made clear in this context, this was nothing of occult working against Napóleon. This was something belonging to his individual destiny. Tehát ebben semmi okkult machináció nem volt Steiner szerint, hanem ez csak Napóleon saját sorsával összefüggő történés volt. So look without prejudice about this finding of spiritual science, and you can understand to open the doors to understanding a phenomenon like Napóleon. Tehát így előítéletmentesen közelítsünk, és akkor így lesz rá esélyünk, hogy megértsünk egy olyan individualitást, mint Napóleon. And I would add the attitude of great spirits like Hegel and Goethe, seeing this man, seeing all his terrible deeds, if you want, shows there was a kind of a feeling for the extraordinary in the destiny of this human being. Innen érthetjük meg azt a hozzáállást, ahogy mondjuk Hegel vagy Goethe viseltetett Napóleonnal, hogy mert valamit érzékeltek egy érzésben, ami ezzel a rendkívüli személyiséggel összefügg. I must add, this revelation about forgetting his mission came only after a struggling
with seeing Napoleon spiritually at all. Steiner says, first, when he researched Napoleon after his life, he couldn't find it. He couldn't find him in the soul world. He was just not there. Tehát amikor ha Napóleont próbáljuk kutatni, akkor meg kell említeni, hogy Rudolf Steiner azt említette, hogy amikor először elkezdte Napóleon individualitását kutatni, akkor a lélekvilágban nem találta meg egyáltalán. Nem volt jelen Napóleon a lelkek szférájában. It was like he was going away after death very quickly. Mint a halála után nagyon gyorsan eltávozott volna valahol. And it was not easy to find him. Nem volt könnyű megtalálni őt. Till after a while, Steiner found that he had a very important, extremely radical experience before birth, namely forgetting what he actually wanted to do on earth. Tehát csak jóval később találta meg Steiner, de megtalálta, és akkor fedezte föl ezt a mozzanatot, hogy a születése előtt elfeledkezett a missziójáról. But this fact in a way explains both the fascination on many people, even by the problematic dads. Think of the burning of Moscow and the end of the attempt to conquer Russia and the going back, the streaming back of the army. It was a terrible theme. But despite everything like that, the feeling stays, yes, but he was a great man. Tehát gondoljunk bele, hogy ha látjuk, hogy miket akar csinálni, Oroszországot meghódítani, vagy följutotta Moszkvát, és ezek után is rátekintünk, és van egy érzésünk, hogy ez egy nagyszerű, nagy ember volt. He was a great man, but he had also, through the forgetting of his real mission, brought with him some demonic beings that were so strong that his sheer presence had a great influence on many people. Demonic. Azzal, hogy elfelejtette a misszióját, ezzel együtt sok démont cipelt magával, akik ott voltak körülötte, de ennek ellenére mégis az emberekben megmaradt egy benyomás, hogy itt egy nagyszerű emberről van szó. So we can learn the following points from this riddleful life. Tehát ebből a rejtélyes életből a következő pontokat tanulhatjuk meg. We can decide to look at such a life from a spiritual point of view. Otherwise, no understanding is possible. It's just words. Tehát ha egy ember életére rátekintünk, akkor ha nem veszik föl a szellemi nézőpontot, akkor nem lesz megértés. Az mind amit enélkül olvasunk, azok csak üres szavak. And we should of course not glorify the deeds that were causing so much sorrow in the world. But we should understand at what point what demons came into his life and work.
Tehát ez nem azt jelenti, hogy most dicsőítenünk kéne mindazt a szörnyűséget, amit tett, hanem inkább azt úgy kéne, hogy lássuk, hogy miféle démonok tevékenykedtek az ő cselekedeteiben. In that sense, the life of Napoleon is utterly modern. Because if you look around in the political sphere today, we have many possessed people, half possessed people, third possessed people. The world is full. You must be lucky if you find an individual who speaks the plain truth out of his own cognition. Practically impossible. Hát a Napóleon ilyen értelemben rendkívül modern. Mert ha ma körülnézünk a politikai palettán, akkor számos embert látunk, akit démonok szálltak meg, van akit teljesen, van akit félig, van akit csak harmadáig, és alig találunk egy-egy olyan embert, aki a tiszta igazságot mondja. That's why we need today a modern demonology. And Napoleon would be a good starting point for developing this. Tehát ezért egy modern démonológiára van szükségünk, és a Napóleon egy jó kiinduló pont ehhez. Maybe you have some questions before we close. Ha van kérdésük, akkor még arra van lehetőség, mielőtt befejezném. Yes, please. Évekkel ezelőtt láttam egy kordokumentumot, Rudolf Steiner 20-as éveinek a végén készült, azt mondanánk, hogy kérdőívet töltettek ki vele, és abban az volt az egyik kérdés, hogy ki volt az a kik voltak történelmi személyiségek, akik hatással voltak rá. Tehát 20-as évek végén jön Steiner, és azt írta a papírra, hogy Napóleon és Attila. So he's asking that he has read some writing in which there was a story about Rudolf Steiner when he was around 20 years old and he had to give answer to certain questions, and one question from these was that who were those historical figures that made the biggest impression on him? Yeah. And he mentioned two names, Napóleon and Attila. Correct. Correct. Yes. But why? Three. The third one is Caesar. És a hármat említett a történet, és a harmadik Cézár volt. Julius Cézár, you mean? Yes. Julius Cézár volt. This is A very harmadik. good that you mentioned that. Nagyon jó, hogy ezt megemlítette. It shows that Steiner saw the extraordinary greatness of Napoleon long before he characterized this greatness as partially from a demonic nature. That has nothing to do. Great doesn't mean only good. Tehát ez nagyon jó, hogy említetted, mert a Steiner ezt még akkor mondta, mielőtt ezeket a kutatásokat elvégezte volna, tehát akkor még szó nem volt erről a démonológiáról.
Tehát az, hogy ha egy nagy individualitásról van szó, az nem azt jelenti feltétlenül, hogy csak jó volt. It is a wrong conception if we think demonic means so obvious evil that everybody can see it, or maybe today people would say you can smell evil. Smell. De hát, hogyha a démonokról beszélünk, akkor nem kell feltétlenül arra gondolnunk, hogy az maga hatásördög, hogy még a szagát is érezni. Napóleon could be very friendly with Goethe and others, charming. Napóleon nagyon barátságos is tudott lenni Goethével, nagyon sármos. But on the other hand, he was a genius of cold-blooded calculation. Miközben ő egy ilyen hidegvérű vagy jegesvérű számításnak a mestere, a zsenie volt. So what you quote from Steiner, I think he was young, that was in 1980s, shows Steiner was totally unbiased vis-à-vis any human phenomenon. He had no prejudice. He didn't say, oh, this is a bad person. No. That's why this quote is quite important. Tehát 1880 körül lehetett született ez az írás, és akkor Steiner nem volt benne semmilyen előítélet, semmilyen személy iránt. Tehát, hogy nem mondta, hogy ez csak jó, vagy csak rossz. Itt egy kérdés, aztán még ott hátul, akkor elől először. A mai korban hogyan lehetséges emlékezni az elfelejtett tervre? How is it possible for us today to remember such things as this forgotten mission? Well, most we have to struggle about these things. küzdeni kell ezekért a dolgokért. And I will come later in the afternoon and try to show Napoleon is a prototype of something which happens not in such an extreme way, but in some way in almost every modern life. We forget the most important impressions before birth. We just forget them. Or does anyone know what did he have as an experience in the year 1700 in the spiritual world? Do you know? Does it mean there was nothing that you have experienced? No, but we have forgotten quite a part of spiritual experiences. And Napoleon's greatness is that he was radical. He forgot everything about his own future mission. Maybe because he came too early. He couldn't wait. Tehát a Napóleon bizonyos értelemben egy prototípusa olyan személyiségeknek, akikkel ma tömegével találkozhatunk, akik elfeledkeztek dolgokról, de hogy ő neki mi volt a szellemi tapasztalata 1700 körül, azt nem tudhatjuk. De hát, mert hogy ő mindent elfelejtett. Tehát van, aki nem felejt el mindent, amit magával hoz a szellemvilágból, de ő mindent elfelejtett. I make a little link remark for the afternoon.
egy kis megjegyzést a délutánra. In spiritual science or anthroposophy, you find special exercises for three things. And the first is forgetting the spiritual experiences. A szellemtudományban, az antropozófiában vannak bizonyos gyakorlatok, amiknek közül egyik-másik arról szól, hogy hogyan felejtsük el a szellemi tapasztalásainkat. It's called Übe, I say in German, Geist erinnern. The opposite of forgetting. Spirit remembering, that's an exercise for modern man. És a szellemre való emlékezés az a modern ember számára az egy gyakorlat, amit el kéne végeznie. Then Geist besinnen, that's the second one. Geist besinnen, that's hard to say in English. And the third... Sensing the spirit. Yeah. A szellem érzékelése. And the third exercise is Geist erschauen, to see it. És a szellem látása, vagy szemlélete. Not only to think it. Nem csak elgondolni, hanem látni. These are three fundamental exercises for modern man. Ez a modern ember számára 3 alapvető gyakorlat. And in that sense, Napóleon was a forerunner of all these things. Napóleonnek az előfutára volt mindezeknek a dolgoknak. And I think we should be grateful that we have something like spiritual science today. Ezért hálásnak kell lennünk, hogy van egy szellemtudomány ma. We just have to make the operation that we are clear. Science. What is science for most people? If you ask on the street. Mi a tudomány az utca emberének, ha megkérdezzük? What is science normally? Hétköznapi értelemben. Especially in the Anglo-Saxon world. Például az angol-szász világban. Natural science. A természettudomány. Spiritual science. És a szellemtudomány. That doesn't exist. Az olyan nincs is. This is mythology. Ez mitológia. That would be as poor as a mental operation as to say, what is cheese? Someone might ask, and someone says that, oh, of course, this is Emmentaler, because he likes Emmentaler. Tehát ha megkérdezi valaki, hogy mi az, hogy sajt, akkor valaki rávág, hogy az Emmentáli, mert ő azt szereti. This is a lack of the knowledge what scientific is. Ez annak a hiányát jelzi, hogy nem tudja, hogy mi az, hogy tudomány. It's all narrowed down. Leszűkült One field on which egy szakterületre, the scientific method is applied. ahol éppen alkalmazzák a természettudományos módszert. That's why it is so difficult to bring understanding into this world of today, that there is, of course, natural science, but there is also another field, and this was the field that Steiner treated. Not only, he was a very good scientist in a normal sense,
but then he enlarged the scope of what is scientific. And most people don't get it till today. Tehát ez a jelenkorunknak a legnagyobb nehézsége, hogy igen, van a természettudomány, de van a szellemtudomány is, és Rudolf Steiner megnyitotta ezt a másik megközelítési módot, miközben ő maga a tudományban is kiváló volt. Tehát ez mind a két területet jelenti, csak a Steiner kitágította a természettudomány látókörét a szellemtudomány felé, és ma ezzel kéne gyűlölnünk. What counts is the method to get research scientifically can be described, exact observation and exact thinking about it. That does not say whether the observation is sensual or supersensual. There are people with sensible faculties, so they have another field, but the scientific thing is to have the ability of making exact observations on whatever world level ever, and to have a finding of the ideas of whatever it is. That's a universal principle, and it is only applied halfway today. Tehát a tudománynál megvan a módszer, precízen leírva, hogy hogy kell ezt csinálni. Megfigyelni tárgyilagosan valamit, utána gondolkodni róla. És az, hogy mire irányul a figyelmünk, az lehet a fizikai világ, az érzéki világ, vagy lehet az érzékfeletti világ különböző szinteken, de a módszer ugyanaz. És vannak emberek, akik szellemi látóképességgel rendelkeznek, de az egy másik történet. Itt most mi a tudományról beszélünk, és ezáltal, ha egy megfigyelést teszünk, és utána gondolkodunk róla, azáltal egy univerzális szférába lépünk be. Still there are two more questions and then break. Akkor először a hátul a hölgy. Lefordítom talán jó. Ez jó is. Hogy több minden eszembe jutott az előadással kapcsolatban. Az egyik egy nagyon konkrét történet. A lányom Waldorf Iskolában egy olyan tanára volt, aki szerintem kicsiben nagyon ugyanezeket a tüneteket produkálta, és hihetetlen általános és általános volt. Na, mint Napóleon? A másik, hogy innen továbbugorva egy sokkal nagyobbat, hogy van egy pszichiátriai kutatás, amely úgy nevezi ezt a jelenséget, hogy hübrisz szindróma. És a hübrisz szindróma az a hatalom közelébe került emberekre jellemző jelenség a narcisztikus tünetek továbbvitelével, vagyis a hatalmi struktúrákra való átemeléssel. És elég komoly kutatások járultak hozzá, egy angol pszichiáter, aki külügyminiszter is volt, neki tűnt fel, hogy egy kicsit túl sok a politikai vezetői rétegben, itt a 20. században azok a személyiségek, akik torzullást hoznak létre a cselekedeteikre. És akkor a harmadik hozzá, hogy a hübrisz szindrómánál, akárcsak a narcisztikusnál is nagyon gyakran azt úgy véljük, hogy a nagyon sok gyermekkori sérülés nyitja ki azokat a kis kapukat, amelyen keresztül a szellem, a lélek nagy impulzusai torzult módon nyilvánulnak a hétköznapjaikban, és meglehetősen nagy kárt okoznak a világban.
hiszem, hogy, és azért kezdtem a Waldorfos tanárral, hogy a spirituális szellemi iskolák tanainak az ismerete mellé a 20. század szerintem egy nagyon fontos társadalmi történetet vagy felismerést hozott, az pedig a pszichológiának az az elmélyi iránya, ami manapság már úgy hívjuk, hogy transzpersonális pszichológia. De mondjuk pont a Steiner korában ott volt az, hogy aki ennek a felismerésében igyekezett egy pszichológiai rendszerbe emelni. Más szóval, sokkal több figyelmet érdemes fordítani arra, hogy van hihetetlen nagy belső késztetés van bennünk a világ megváltására, akkor először tegyük rendbe a saját személyiségünket, azért, hogy a démonizált energiák, vagy a torzult, de nagyon impulzív szellemi energiák azok a lehető legegészségesebben tudjanak megjelenni. Én ezt borzasztó hiányosságnak tartom, és valóban a Napóleon történetében úgy szintén, amit olvastam, az, hogy nagyon torzult, vagy nehéz gyermekkorú volt erről szempontból. So what I want to bring in is first of all, my daughter studied for a while in a Steiner school, and she had an incredibly abusive teacher. And the teacher who was very abusive actually was supposed to be one of the best person to understand Steinerian thinking, but it seemed that he came from an incredibly abusive family father. And for him, this approach kind of served at the beginning as a refuge from life. That's one part of the story. The second is that there is this 20th century understanding of psychiatry where narcissism moved even into the area where people have power, called hubris syndrome. And the hubris syndrome, which was identified by a few scientists and psychiatrists, one of them, the most famous, was the foreign minister of Britain as well, Lord Owen. And the hubris syndrome manifests some of the aspects of power-driven people who desperately believe that they are right in spite of all odds. And many of these people who think they are right in whatever they do, even when they create destruction, these people seem to be suffering from childhood traumas, major childhood traumas. And then the next aspect I want to bring in that I think 20th century brings in as an aspect of spiritual science, but not natural sciences, the realization that psychology is incredibly important, especially after the Second World War, it became even more clear that psychology is very, very important, and the transpersonal aspect of psychology needs to be taken into account before I want to move into any kind of power-driven position. And I think it's important to emphasize that. I wonder what you see in this relation. This is one of the reasons why I brought in my daughter's teacher, that he did not look into his personal problems, but kind of projected and took refuge from a beautiful spiritual school, but didn't reflect on his own broken, injured, wounded personality, and thus managed to open a personality gate to the demons rather than to the beautiful, shining aspect of potentiality of his soul. That's deplorable and widespread, but I think that does not undo the necessity to have a clear approach to these questions from a spiritual point of view. Otherwise, we end up in an abyss of psychology. You know, before Steiner came, who came in Europe? The psychology of Freud is true, was terribly one-sided. And Freud and his
pupil Jung once stated, or Freud stated it to Jung, the terrible black flood of spirituality. Yes, he wanted to know nothing. And what did they bring? Freud didn't bring scientific understanding. Jung didn't bring any elaboration of spirituality. Spirituality brought by Steiner was ignored culturally, ignored, belittled till today. That's why I brought in the name Assagioli, who did bring around Yes. the same time. Okay. But he did bring in spirituality. Csak még a közönség számára is. Tehát, hogy ezért említettem az Assagiolit, aki ugyanebben az időszakban viszont nagyon magas szinten beemelte a spiritualitást. Igen, tehát ez csak annyit fűzött hozzá Thomas, hogy ez nagyon fontos aspektusok, de nem kisebbíti annak a jelentőségét, hogy a szellemi nézőpontot föl kell vegyük, mert azáltal, ha azt nem vesszük föl, akkor elveszünk a pszichológia vagy a pszichológizálásban. És amikor a Freud és a Jung megjelent, akkor tehát ők nem használtak ilyen szellemtudományos módszertan vagy kutatást, viszont a Steinernek a felfedezéseit ők, illetve az a kor ignorálta a mai napig. Tehát ezért fontos arról a nézőpontról is beszélnünk, amiről beszélünk. Akkor igen, akkor most. Annyit hadd tegyek hozzá, hogy igazából ugye alapkérdés. A magasabb és az alacsonyabb egónak a kérdése, az hol jelenik meg a pszichológiában? Az már a következő lépés, de hogyha az alapokat nézed és a mostani... Nem, az Assagiolinál már az 1900-as évek. Igen, de hogyha most a pszichológiai tankönyveknek a többségét megnézed, sehol nincs. Tehát ez az a rész, ami nincs jelen, amikor azt mondjuk, hogy pszichológia, pszichiátria tanulmányokról és doktorokról, professzorokról beszélünk, tehát a szelleminek a teljes kizárása. Amikor narcisztikus szimptomákkal találkozunk, nagyon fontos. Steiner Napóleon kapcsán mondta azt, hogy egy narciszista több életében terhet, amik icipici lépéseket tud tenni a legbrutálisabb minőségek leküzdéséért. Tehát amikor egy embert úgy nézünk, hogy ő narciszista, akkor az egész kortörténet ott van mögötte, tehát az előző életei, és az, hogy... Végül is arra utaltál a transzpersonális jelzővel, hogy de ezt korábbi életekre ugye vissza lehet. Igen, csak ugye azt is tudjuk, tehát itt van az a logikai kicsak, hogy amikor egy gyermeknek az élettapasztalata, megnyomorítása, akármiről van szó, tehát annak nem azt mondom, hogy legyünk fétisisták, hogy eleve elrendelt minden, de nyilván megvan az oka, hogy miért olyan környezetbe került, és hogy mit tanulhatott. Ez nem hagyja jóvá a dolgokat, tehát nem arra beszél. Akkor még Tibor, még utoljára. So first the question is that Napóleon
when he forgot his mission, it was his decision or the result of some spiritual counter forces, and what was the situation with Kaspar Hauser's mission and in connection with Hitler's appearance. So that's all. Very important question. First is easier to answer. Az elsőt könnyű megválaszolni. It was not a conscious decision. It happened with him. Out of his destiny, we would have to know more about it. It was a result of the past. Ez nem egy tudatos döntés volt részéről, hanem ez megtörtént vele, ez a múltjából következő történés volt. And indeed, there is a connection between Napóleon, especially with his undone mission of threefoldness, and Kaspar Hauser. És van némi összefüggés Napóleonnak a nem megvalósult küldetése a hármas tagozódással kapcsolatban és Kaspar Hauser között. There's a deep connection. Ez egy mély kapcsolat. But later we can go into that maybe. But I want to add something for closing my part at least. There was a Waldorf teacher that probably many of you know. He was of Hungarian origin. You know whom I mean? Charles Kovács. Charles Kovács. Charles Kovács. Tehát volt egy magyar származású Waldorf tanár, Charles Kovács. Deep comments on the mission of the Germans, of the Jewish, and as he was himself having a Jewish background, he was quite liberal, and I tell you what he said. Tehát ő mély értelmű kijelentéseket tett a német nép és a zsidó nép missziójáról, és benne is volt egy kis zsidó beütés, és akkor nézzük, mit is mondott. It would be the true mission of the true Germans, not the Hitler Germans, to show the world what is sense-free spiritual thinking. Tehát a németeknek van egy tiszta küldetése, nem a Hitlerféle németekről beszélt, hogy megmutatni a tiszta, érzékletmentes gondolkodást a világnak. The world is full of intellects. A világ tele van intellektusokkal, Without much intellektuelekkel, spirituality. nem túl sok szellemiséggel. And then he went on and said something very amazing. Utána mondott valami nagyon érdekeset. If the true Germans cannot do that in the world, to show the significance of sense-free thinking, without matter, without brain, with the etheric brain, if you like. Tehát, hogyha a németek nem tudják a világba bevinni azt, ami a dolguk, hogy az érzékletmentes gondolkodást, vagyis ami az agytól független, az anyagtól független gondolkodás, ezt nem tudják belevinni a világba. Three persons with a Jewish background will prevail in the German sphere, Middle Europe. Marx, Freud, Einstein. Akkor 3 figura fog megjelenni helyett, és ez a 3 figura Marx, Freud és Einstein. So the spiritualization of
brainless, that might be ambivalent, brainless thinking. Most people can only understand this in a certain way today. Tehát ez az érzékletmentes, agytól független gondolkodás, ezt ne keverjük össze az agyatlan, mert van, aki csak így tudja elképzelni, tehát nem erről van szó. But we exercise this in studying the philosophy of spiritual activity. This is a book for exercising brainless thinking. Tehát ha ezt tanulmányozzuk, és erről szól egy könyv is, hogy milyen gyakorlatokkal tudjuk elérni ezt az agyhoz nem kötött gondolkodást, a testhez nem kötött gondolkodást. Akkor, so, finished? Oké. Akkor most gondolom egy kis szünetet megérdemlünk, akkor egy rövid szünetet.